Szervusztok, Szentes Robert vagyok, és a mai beszélgetésben itt van Juhász Margóka, aki nagyon kedvesen felajánlotta, hogy egy interjú típusú beszélgetést tart velem, nagyon jó kérdéseket fog feltenni, és ez a felvétel, vagy ez a videó az arra fog szolgálni, hogy megismerjetek mind engem jobban, mint Margókát, és hogy természetesen segítsünk nektek megérteni az elme működését azáltal, az univerzum működését azáltal, természetesen a gyógyulást és a fejlődést. Szóval köszönöm szépen, Margó, az idődet és a kedvességedet. Én is nagyon szépen köszönöm a meghívást, pláne, hogy még nem is csináltam ilyet, de nagyon, nagyon testhez áll ez a téma. Egy jó pár hete már foglalkozok én is az emberi pszichológiával, elmével, egyszerűen lenyűgöző, amilyen bonyolult, olyan egyszerű, és vagy 2-3 hete kapott egy hanganyagot tőled egy barátnőm által a kisfiam, és az olyan jó hatással volt rá, hogy elkezdtem nézni a többi videódat, és nagyon együtt rezgek a dolgokkal, történetekkel, és gondolom, az energia tette a dolgát, hogy most itt beszélgethetünk, és szeretném, hogyha te is egy pár szóval bemutatkoznál közönségnek, aki még nem látta a videódat, hogy miről is van szó, amúgy ego és az önbizalom közti különbség lesz a téma, így bevezetésnek, és hogy kerültünk mi ide, illetve te. Köszönöm szépen. Oké, köszi. Szentes Robert a nevem, és én 2010 óta az Egyesült Államokban tanultam nagyon sok modalitást, gyógyító modalitást, mivel akkor egy elég komoly tragédia ért, agyvérzésben összeestem, és akkor a hipnózistól, az NLP-n keresztül, a kvantum hipnózis, a Dolores Cannon-tól, a spirituális pszichológiák és nagyon sok más modalitást tanultam. Nekem egy célom volt, hogy felépüljek, hogy abban az állapotból kikerüljek, ahova bekerültem, ugye nyilvánvalóan most már tudom, hogy miért, és utána, egy pár év után, hogy látom, hogy mennyire transformatív és mennyire gyors és effektív ez az egész, eldöntöttem, vagy elhatároztam, hogy szeretném ezt megosztani az embertársaimmal, mert látom, hogy nagyon sok kérdés van, meg probléma van a világban, viszont ez, ami igazán működik, és ez ösztökélt engem arra, hogy rendszerbe foglaljam ezeket a dolgokat, hogy megosszam az emberekkel, és hogy segítsek nem csak velük dolgozni, mint egy coach, hanem átadni nekik a tudást, hogy maguk legjobb coachává, vagy a terapeutájává váljanak, és akkor így, ahogy elkapják a gondolataikat, elkapják az érzelmeiket, nagyon gyors ilyen kitörés, jó irányba kitörés keletkezhet, Néha van még ilyen. De... Teljesen tisztán érthető, így is nagyon jól beszélsz ahhoz képest, hogy ugye sokáig nem használtad. Mióta csinálod a videóidat a magyaroknak? Vagy hogy magyaroknak... jött ez az egész, hogy kiterjedt? Hát én 1989 óta élek az Egyesült Államokban, és akkor eléggé elvágtam magam a magyaroktól. Tehát természetesen sem van családom, anyukám, öcsém és a húgom otthon vannak, és itt volt egy pár magyar ismerős, amelyik a keleti parton laktam, de az nem, egy hónap egyszer találkoztunk, az is konyhanyelv volt, és a kérdésére válaszolva, a magyaroknak, most ezt vissza lehet menni a YouTube-on, mikor a legelső videót föltettem, mikor bemutatkoztam, azt hiszem az a címe, hogy bemutatkozás, és 5 hónapja, 6 hónapja, volt, nem tudom most megmondani, de az is csak ilyen felülről jövő suga alatt volt, mert előtte angolul tanítottam szemináriumokat, és az elmúlt pár év alatt, mikor egy kicsit úgy megroppant a világgazdaság, akkor online-ra föltettem minden tanításomat. Könyvet is ez alatt írtad, vagy hamarabb lett egy bestsellered? A könyvről? A könyvet az 1900... Ahogy de hülyeséget mondok, nem. A könyvet 2015-ben jelent meg, én azt 2013-tól 2014-ig írtam, az egy egyéves folyamat volt. Nem volt egy egyszerű valami, tehát az volt az első könyv, amit írtam, és
át kellett írnom több tucatszor. Bremenben, Németországban írtam az első felét, és a második felét pedig a Fekete Erdőben. És az arról szólt az a könyv, hogy én magán személyekkel csináltam coachingokat. Tehát tudod, segítettem nekik traumákból kigyógyulni, segítettem nekik kapcsolatbeli problémákat megoldani, és láttam, hogy van egy nagyon érdekes, egy ismétlődő struktúra mindenkinek, és van egy úgynevezett rendszere, és van egy sorrendje a gyógyulásnak. És ezt a sorrendet láttam, hogy próbáltam úgy, hogy kicsit kicserélni, kicsit játszani vele, de láttam, hogy ha nem ez az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-es sorrend, akkor nem úgy tapad az egész. És a könyv az... Ezt ne ragudj, majd még egyszer? A mérnöki tanulmányéri, de nagyon jól jöttek. Igen, igen. És akkor ez a könyv, ez leír egy ilyen fontos nyelvezetet, egy szókincset, ami kell ami az elmének a nyelvezete, igazán az elme nyelvezete, az univerzum nyelvezete. Tehát ezért fontos, mert az elme nekünk a termelő erőnk, a manifestációs, hogy mondjam, motorunk. És amikor de az elme nem az ego, bocsánat. Az univerzum, az nem a tudatalatti, most akkor az alapfogalmakat tegyük már helyére, hogy hol van az elme, végülis amit keresünk, melyik része belőle az ego, melyik az univerzális üzenet. Oké, okay. Tehát van az univerzum, aminek mi részei vagyunk. És az univerzum a legtöbb ember számára az úgy jelentkezik, hogy egy hatalmas nagy tér, tele van csillagokkal, a csillagosség, és mi itt vagyunk kis porszemek, és oké, most mi van? Az univerzum az egy hatalmas, egy úgynevezett segítőkéz gépezet, és az a mi parancsainkat teljesíti. Okay? Ez egy teljesen más megközelítési mód. A parancsainkat, amikor azt mondjuk, hogy kedves univerzum, én ezt szeretném, és akkor ez, amit úgy nézek, hogy a vonzás törvénye. Csak ennek van több ezer olyan alsó rétege, amit kevesen tudnak, hogy az univerzum azt mondja, hogy oké, én meghozom, segítek manifestálni, bevonzani, behozni, amit te kértél, de az alatta lévő ellenkező vibrációkat és konfliktusokat is figyelembe kell, hogy vegyem, és amíg azok nincsenek kitakarítva, addig én csak ezt tudom neked visszatükrözni, vagy visszaadni. És ha emlékszel, erről beszéltem sokat, hogy persze kell a cél, kell a meditáció, kell kitűzni, tehát vizualizálni, viszont abban a pillanatban, amikor mi valamit kitűzünk, az univerzum elkezdi bemutatni nekünk azon aspektusokat, amik a régestékről még ott vannak, de ellenkeznek a kívánságainkkal. Azaz a gyógyulatlan részeink. Igen, a konfliktusos rész. Gyógyulatlan az azt jelenti az én definícióm szerint, hogy konfliktusos és ellenkezik az a jóval, amit mi szeretnénk elérni. És minél tisztább az elme, annál kevesebb a belső konfliktus, annál gyorsabban manifestál, vagy hoz házhoz az univerzum nekünk dolgokat. A gyorsaságot már harmadjára említed, ez egy kicsit ellenkezik azzal, amit a többi videódban hallottam, hogy a gyógyulás minimum 10 000 lépés, ha nem több. Most akkor itt a gyorsaság alatt mit kell pontosan érteni? Én a gyógyulás gyorsasága, te most a gyógyulás gyorsaságáról kérdeztél, én meg az univerzumnak a házhoz szállítási gyorsaságáról beszéltem. De a kettőt nem lehet elválasztani, nem? Mondja még egyszer? Nem lehet a kettőt elválasztani. Hát a kettő összefügg, de minél tisztább az elme, tehát minél gyógyultabbak vagyunk, ami egy folyamat áthidalása után jön, annál gyorsabban és annál precízebben vonzuk be, teremtjük meg azt, amit igazán akarunk. Tehát ez is már, ha megvan a 10 000 lépés, akkor onnantól már még egy csattintás, és a tiszta az elme. Igen. És az a cél. Igen, utána már tudod, az ember eleve nem lehet beteg, tehát ez sok embernek, főleg aki már ilyen 40 fölött van, annak ez nagyon fontos. Mert mindnyájan voltunk betegek, tudod, vannak aggódásaink a betegségek felől, tehát ez jogos, és eleve egy tiszta elmével nem lehetünk betegek, nincs fizikai betegség, nem létezik. Egy tiszta elmével nincs félelem.
Most ez is olyan érdekes, mert tudod, a legtöbb ember szereti, nem tudom, Magyarországon ez mennyire domináns, hogy de itt Amerikában az, hogy én félelem nélküli ember vagyok, én nem félek. Most aki ilyet mond, az nincs képben, de minél tisztább az elme, annál kevesebbet félünk. Ez nem azt jelenti, hogy ökörségeket csinálunk és butaságokat, hanem az, hogy tényleg megmerünk nyilvánulni, tudod, egóharcok nélkül, nem kell fitoktatni semmit, nem, tehát olyan béke van belül, de nagyon nagy erő ugyanakkor. Az egónak ez pont az ellentétje. Mesélj akkor kérlek az egóról. Igen. Hogy mi az alap, hogy hol kezdjük, és miért van, mi az a határvonal, ahol, ami eddig még segít minket, és mik azok a rétegek, amik már pusztítanak, hogy ezt hogy tudnád összefoglalni. Oké. Hát jó komplex, de próbálom ilyen nagyon egyszerű ilyen a tő mondatokban összefoglalni. Az ego az egy nagyon szükséges részünk, és már több tízezer éve ott van, és az egyik legfőbb célja az, hogy minket valamilyen szinten egy érdekes értelemben biztonságban tartson, és egy bizonyos szinten ellenálljon nekünk, ami ellenálláson keresztül mi fejlődhetünk. Minket akar biztonságban tartani, vagy saját magát? Mind a kettőt először, az út legelején a kettő az szinte egy és ugyanaz. Amíg traumáink vannak, addig tudat alatt keressünk biztonságot mindenben. Körülvesszük magunkat erős emberekkel, körülvesszük magunkat olyan emberekkel, akiknek van anyagi biztonsága, vagy fizikai biztonsága, valamilyen szinten számunkra biztonságot tud adni. Na most, ahogy kezdünk gyógyulni, és ezen felül kerekedni, akkor már az ego azt mondja, hogy hát ez annyira nem tetszik nekem, mert ha te meggyógyulsz, akkor engem meg itt hagysz ezzel az ősi programmal, és akkor már az ő 5 éves gyereknek megfelelő biztonság keresése már nem annyira jó, nem annyira aktuális. Tehát ez az érdekesebb az egész a gyógyulási folyamatban, hogy a terminológia a szinte ugyanaz, de attól függ, hogy hol járunk az úton, változik a jelentése. Nem semmi. Hát igen, ez az a rész, ahova azt lehetne mondani, hogy van-e határvonal egyáltalán, mi az a nagyon vékony vonal, hogy tudjuk ezt észrevenni, és ugye, amit a legtöbb ember kever, az önbizalom még, hogy mi a lényegi különbség. Én ezen sokat gondolkoztam, ugye ego kontra önbizalom, hogy ezt ha más néven mondom, akkor mondhatom úgy, hogy pokol és ősbizalom, szerinted. Ilyen érdekes. Oké, hadd mondjam így, csak azért, mert talán akkor egy könnyen megfogni, vagy kézzelfoghatóbb lesz, hogy az ego az egy nagyon szükséges részünk, viszont minél magasabb szintre fejlődünk, ő valamilyen szinten köti az ebet a karóhoz, és próbál minket az egy régi, alacsonyabb szintű tudatosságon tartani. Tehát, ha nem fejlődünk, akkor betegek leszünk. Ha nem engedjük el a régi programokat, akkor problémáink lesznek. Anyagi, kapcsolatbeli problémák, fizikai, egészségügyi problémák. Tehát ez egy olyan két, nem tudom, hogy hívják, két penge, vagy két élő kard, talán úgy hívják, hogy, igen, hogy muszáj nekivágni az útnak, mert különben az bánt minket, ha meg elkezdünk előre menni, akkor meg ott lesznek ellenállások, és ott lesz egy úgynevezett csata. És ha mondjuk azt, menjünk vissza a középkorba, tehát ilyen 1500-1600-as években. Ott nagyon kis tudatosság volt. Lehet, hogy volt egy-két filozófus, lehet, hogy volt egy-két ember a milliárdból, aki úgy toppon volt úgy tudatosságban, de a legtöbb embernek nagyon alacsony volt a tudatossága. Az inkább az egónak egy tartománya. Az, amiben volt ez az alacsonyabb tudatosság, ez az élő, vagy életben maradni, harcolni az életért, küzdeni, másban rosszat látni,
tudod, versengés, bizalmatlanság, ez inkább annak az egóvilágnak, vagy arra volt jellemző. Megfogott a szó most, amit mondta, hogy küzdés. Tehát az ego végül is egy küzdő jelenség. Az önbizalom meg az lehet, amikor már békében vagy, amikor nem akarsz bizonygatni. Szerintem talán ez a két legnagyobb különbség a kettő között, hogy az egyik folyamatos küzdelmet ad, a bizonyítást, a figyelmet, míg az önbizalom valahogy egy belső békét. Ez érdekes, amit mondtál, mert látom, igen, tehát ez egy érdekes kifejezés, és tetszik, hogy az ego az egy ilyen küzdő, hogy mondjam, bennünk egy rész, és ez a küzdés, ez nem feltétlenül rossz, mert tudod, hogy én is mondtam egy másik videómban, hogy mikor nekem azt mondták, hogy te szellemileg fogyatékos vagy, akkor azt mondta, jó, akkor ez ident. Tehát akkor én is ez ellen küzdöttem, és bebizonyítottam. Tehát ez egy olyan rész, hogy ez egy jó rész, tudod. Viszont az ego ugyanakkor küzd az ellen is, hogy túl messze menjünk, túl jól legyünk, túl, hogy a jót válasszuk. Tehát ez egy érdekes, én úgy hívom ezt, hogy egy dupla ügynök, mert szépeket mond az egyik fülünkbe, de olyanakkor el is gáncsol, mikor elindulunk az úton. És az önbizalom egy érdekes dolog, mert önbizalom nem feltétlenül annak a függvénye, hogy ne legyen ego. Mert ego az van, és több tízezer réteg van az egóból. Tehát... Persze, ezt tisztázzuk is le, hogy magyarul az egót most nem fogjuk kinyírni, hanem megismerjük azt az arculatát, hogy mi az, amivel tudunk építkezni, és mi az, amire oda kell figyelni, mert már igen. Igen. Tehát vannak olyan aspektusai, amik tudod, tényleg segítenek. Mindennek van olyan aspektus, ami segít, és mindennek van olyan aspektus, ami lehúz. És ezek az... a mikrofonomat lepofoztam. És ezek az integrációs technikák arról szólnak, hogy a jó aspektusát megtartani, és a romboló aspektusát semlegesíteni. És tehát ezzel ez nagyon az életünk része, észrevenni ebből is a jót, rosszat. Igen. Lehet így is. Igen. Azért kell ugye idézőjelben ezt a rossz oldalt felfedezni, vagy erről tudni, mert minden érmének két oldala van. És egy olyan világban éltünk, hogy nem nagyon állt rendelkezésre az emberiségnek ez a tudás, hogy az elme irányítja az univerzumot, és azon keresztül minket, a sikerünket, egészségünket, és mindent, ami van, az egész életünket. És ezen belül akkor ott van egy ego az elmén belül, ami szépen csöndben van, addig, amíg el nem kezdjük piszkálni. És muszáj megpiszkálni, mert akkor különben egy ősi program fog futni, ami, hogy említettem, az megbetegszünk bele, depressziósak leszünk, meg irritáltak, meg agresszívak, viszont ellene is kell olyan technikákat alkalmazni az ego ellen, nem, vagy az egóval szemben, hogy végülis mi nyerjünk, és megtaláljuk a célunkat. Különben az ego rábeszél minket arra, hogy álljunk meg félúton, és ne folytassuk. Hát igen, nagy játékos, mert ha azt nézzük, az élet három alapterületében kőkeményen ott van, ugye a kapcsolatuk, az egészség és a pénz. Igen, igen, pontosan. A pénzről mit tudnál mondani? Beszéltük valamelyik nap, hogy ez egy nagyon finom női energia, csak pont az egónak köszönhető, hogy a világ nem tudja úgy használni, ahogyan kéne. Erről mondanál egy pár szó? Igen, természetesen. Ez egy nagyon érdekes, egy komplex energia, különben a legkomplexebb energia, ami létezik. A pénz körülbelül 4000 évvel ezelőttről jön, és először egy ilyen rabszolga, úgymond ilyen nót volt, egy kő tömb volt, és abban egy olyan egyezmény volt, hogy ezért meg ezért a pénzért, vagy ezért az úgynevezett szimbólumért mi ezt meg ezt fogjuk csinálni. Tehát tudat alatt van bennünk egy asszociáció, egy neurológiai asszociáció, az egy kapcsolat, hogy a pénz az rabszolgasságot jelent. Azért, mert 4000 évvel ezelőttről ott volt ez az eredete. Na és most... 4000 év nem volt eddig elég, hogy ezt kipucoljuk? Vagy most érünk oda, hogy ezeket kezdjük el teljesen átlátni? Igen. Mármint hát, akkor szeretne ezen az úton menni. Hát igen, hát amiről nem tudunk, arról nem tudunk. És amiről nem tudunk, azt nem tudjuk korrigálni.
Igen. És tehát akkor ott van egy ilyen asszociáció. Tehát ez az legelső, amit én mindig mondok a barátaimnak, a klienseimnek, hogy ha ezt már tudod, akkor beindul egy új kerék. Azt mondja, hogy ho, persze, és ezért van az, hogy az ember nem akar túl sok pénzt, mert akkor úgy érzi belül, tudat alatt, hogy akkor annál nagyobb rabszolgává válik. És akkor inkább azt mondja, hogy nem akarok rabszolga lenni, ezért tudat alatt elutasítjuk a pénzt. Hát igen, ezt a mai napig szerintem mi is úgy tanultuk, nekem is azt mondták, hogy a pénzén meg kell küzdeni, kőkeményen dolgozni. Nekem, amikor Access Bars-szal foglalkoztam, az nyitotta fel a nézőpontomat, hogy ez egy könnyed energia, és lehet könnyen is, csak ugye még nem ismerjük ennek az igen. elméleti részét. Készítettem nem olyan régen azt az önszabotázsos videómat, és abban adtam egy pár ötletet, hogy az elme ez nagyon gyors, olyan, mint egy szuper komputer. Nagyon gyors. Tehát tényleg ilyen fénysebességgel dolgozik, és bármikor előre akarunk lépni, akkor ilyen villámsebességen bum-bum-bum-bum-bum átmegy, akár több száz opción is, és megvizsgálja, hogy ezek az opciók biztonságosak-e. Tehát az elménknek igazán egy és egy és egy funkciójának kéne, hogy legyen, az az, hogy a fizikai testünket biztonságba tartsa. De helyett több tízezer program jött, akkor ott az ego, stb. Tehát most elmondok még egy pár példát erre, mert akkor szerintem az kézzelfogható lesz, hogy azt mondjuk, hogy oké, én akkor szeretnék több pénzt keresni, mert ezt nem kell túlmagyarázni, minél több pénzünk van, annál többet tudunk tudod adni, annál jobb dolgokat tudunk magunknak megszerezni, de viszont ez rettenetes bűntudattal jár a legtöbb emberben. Ezek a belső konfliktusaink. És akkor ezek az elmének, ezek a bum-bum-bum ilyen kutató kis antennái mindig felmérik azt, hogy egy bizonyos szint felei, ha fölmegyünk anyagilag, mit fognak rólunk mondani? Mit fog rólunk mondani a szomszéd, a család, a tanár, ez meg ez meg ez? Biztonságban leszünk-e akkor, ha mi azt a szintet elérjük, vagy meg fognak minket támadni? És akkor jön persze a válasz, ami egy múltbeli programokra van alapozva, azt mondja, hogy persze, hogy meg fognak támadni egy bizonyos szinte felül, akkor azt mondjuk rögtön, hogy akkor ezen alul maradok, ezen a téren belül maradok, és akkor nem érem el azt, meg azt, meg azt az anyagi sikert, mert, és akkor jönnek a kifogásaink, azaz a hiedelmeink. És aki elér egy hatalmas sikert, abban nem fut ez a program, vagy ezt hogy lehetne tisztán átlátni? Oké, tehát el két válasz van. Az egyik nagyon gyors válasz, aki a régi Matrixban hatalmas sikert ért el, az nagyon-nagyon-nagyon kis százaléka. Tehát 1% az 1%-ának. A többi, aki nagy sikert volt él, azt pénzelték. Tehát a régi Matrixban nem arról szólt, hogy bárki, tehát akármennyire a nagy színpadok, tudod, tömjéneztek, nem arról szólt. Ha te igazán jó terméket, segítőkész terméket akartál a piacra dobni, akkor az nem volt engedélyezve. Azt fizették, aki langyos, tejszínhabos, tudod, semmiről beszélt. Ismerős. Hát igen, erről eszembe is jutott egy szó, hogy spiriego. Erre tudnál valamit mondani? Mert ez is egy mézes mázos. Igen. Neked, hagyd kérdezzük gyorsan vissza, mert nekem megvan a magam definíciója, meg láttam ennek a fázisa, hogy neked ez mit jelent? Csak hogy ha tisztáznád ezt. Hogy... Hát én úgy látom, hogy amikor az ember rálép erre az élet célra, hogy alternatív dolgokkal is megpróbálkozzon. Ugye nekem ez egy elég erős történet volt a kisfiam mellett, és kinyílik egy új világ, és annyira újba van az ember, és annyira jó, hogy hát én azt mondom, én túl nyitott is voltam arra, minden bullshit-től kezdve mindent megajánltam, és elszálltam magamtól, én megváltam a családot, a világot, és utána ugye amikor jöttek a kis pofonok, mert azért az előrehaladás nem csak előrelépésből áll, akkor az ember egy kicsit lenyugodott, elcsendesedett, elgondolkozott rajta, hogy akkor most mi is van. Egy nagy csalódás is volt bennem, mert
Domikán nekem, őt ismered, már nem kell bemutatni. Nagyon nagy ívvel elindult egy gyógyulási úton, aztán nem jutott el arra a pontra, amit én szerettem volna, és akkor rájöttem, hogy ez egy borzasztó nagy ego volt a részemről, hogy na majd én megmutatom, hogy tényleg a csodák csodáját is kihozom a gyerekből. Óriási csalódás, ugye akkor leraktam mindent, és kellett egy kis szünet, amikor tényleg az ember nem benne van, hanem ránéz a dolgokra, és elfogad egy kicsit, megszelidül, lecsendesedik, nincs az az izegi és az az agymunka, ami előtte ugye mint egy új impulzós stimuláció, amire így reagál az ember, és én úgy láttam sok embert körülöttem, hogy aki nagyobb sikereket érte, hogy úgy benne ragadt ebbe, hogy na majd én megmutatom, én vagyok a Jampi, és nagyon kevés ember tudok, aki, én azt mondom, hogy a meghajlás a legnagyobb felemelkedés. Okay. Hogy aki egy szelíd alázattal tudná a helyzetet kezelni. Mert az a baj, hogy a világnak nem ez kell, a világnak az impulzus kell, a reklám, a na mit tudok mutatni, és így ebben a helyzetben nagyon nehéz, én úgy gondolom. Oké, okay, jó, köszönöm, én is így értettem, de ez így segít. A spiri ego, hát igen, az aztán az tényleg egy gyakori dolog, sőt, ez egy olyan fázis, amin át kell menni. Én Dél-Kaliforniában éltem 10 évig, és ott tanítottam, hát aztán rettenetes, ott aztán mindenki spirizik, tudod? Tehát ez meg az, és ez az ego, a spiri ego, ez egy úgynevezett, egy ilyen felsőbbségi érzés, neki egy, hogy mondja, aspektus, vagy egy kivetítése, csak a fénymagok és a csillagmagokat érdekli a spirituális munka. Tehát vannak olyan, a világban olyan háttérszínészek, akik nem azért vannak, hogy ők spiritualitást tanuljanak, hanem azért, hogy nekünk tükröt mutassanak. Na most ez egy elcsépelt metaforának tűnik, de a tükör az több 10 000 réteg mélyű, és minél inkább ismerjük a rétegeket, annál inkább tudjuk, hogy ki mi itt mutat, vagy vetít vissza. És a spiri ego az valamilyen szinten szükséges, mert ad egy bizonyos szintű sikerélményt, és ad egy bizonyos szintű ilyen beteljesülés, vagy egy mércét. Akkor ott van az a része, ami egy kicsit ütős, és ez, amit az ember lát, hogy olyan arrogáns stílussal jár gyakran. És ez az arrogánság, ez az arrogancia, ez egy árnyunk. Az arrogancia az bújtatja a mi tudatlanságunkat, és a mögött a kerítésen túllévő ismeretlenségeinktől való félelmünket. Az arrogancia az ugyanakkor bújtatja az általunk nem szeretett részeinket. Ez a spiri ego, ez ennek a kivetítése. És igen, és ezért is érdemes elindulni ezen az egész alternatív úton. Nekem ez jött le, hogy bármi, amit látok, ugye semmi nem az, aminek látszik. És mégis az, mert ami hat ránk, az most teljesen mindegy, hogy pozitívan vagy negatívan, azt mutatja meg, hogy azzal van dolgunk. És talán itt lehet, most ez most jön, hogy az egónak a vonalát meghúzni, hogy meghajlok-e annyira a saját magam reakciója előtt, amit bármi más kivált, hogy én a mögé nézek, hogy mit akar ez nekem mutatni. Igen. Igen, ez egy érdekes dolog, mert tudod, hogy említettem ezt a spiri ego, meg az arrogancia, meg minden. Most ezt a régi rendszerben ezt úgy tudta fölülírni a rendszer, hogy az embernek pénzt adott. Pénz nagyon fontos, ez egy nagyon fontos energia, de sajnos van az emberekben egy olyan program, hogy abban a pillanatban pénze van, megáll a fejlődésben. Marad egy megrekedt ezen a, én vagyok a Jani szint, nem látja még a hátra lévő több 10 000 réteg integrálni valót, meg gyógyulni valót, megvan egy kézzel fogható valami, amire sajnos a világ ugrott. Tehát egy nagyon felszínes világban éltünk, akinek pénze volt, az volt az úr, attól függően, hogy hatalmas üresség konghatott benne, vagy egy tök nagyon sok rossz indulat, tehát sajnos nem a belső értékrendet tapsoltuk meg, hanem a bankszámla, meg a bank, annak a nagyságát. Most eznek vége, tehát ez teljesen helyetcseré, van egy helyetcserés támadás, és aki magát megengedi, hogy igazándiból az a spirituális lény legyen, aki ő,
az igazán mélyen, akkor az lesz a megtapsolandó, és az lesz, aki fönt lesz. Tehát egy nagyon érdekes helyzet. Magyarul helyet cserél az energiába az, hogy rá fogunk jönni, hogy a pénzért miért ugrottak az emberek. Egyetlen egy szó szerintem a biztonság. És rá fognak jönni, hogy valójában nem. Biztonság. A pénzek van több, a legtöbb ember, ahogy te is mondtad, nagyon fél. Tehát akármennyire nagy hangú, és mivel tudod, önbizalomról beszélünk ebben a beszélgetésben, a legtöbb emberek nincs önbizalma. Hangosan beszélni, ez nem önbizalom. Tudod, mi az önbizalom? A legrosszabb esetben, mikor már mindent elveszítettünk, fölkelni tudni, és teremteni valami újat és jobbat. Ez az önbizalom. Ezt könnyű. Személyesen is megtapasztaltam. Igen, nekem igen. Ez volt. Tehát én tudod, egy mondtam én, még a corporate vagy a multis mérnöki világban is nagyon sokat tanítottam, én egy tréner voltam, meg marketingos, és volt önbizalmam, de mégsem volt. Minden ember a maga szintjén, tudatossági szintjén szűr és lát és vonja a konzekvenciát. Azoknak az embereknek, az ő tudatosságokhoz képest nekem volt önbizalma, mert kiálltam 30-40-50 ember elé, és levágtam egy technikai, egy prezentációt. Viszont előtte én egy óráig izéltem, hány ingerem volt. Tudod? Tehát tudni kell, hogy amit mi látunk, az nem úgy van. Tudod, tehát a szem az töröl és csal. És hol is voltunk, segíts, melyik részén voltunk? Annál ott zártuk le ezt a fejezetet, hogy így fog változni a világ, hogy a biztonságot nem a pénzben fogjuk mérni, hanem abban, amire végül is leszülettünk. Igen, oké, ne köszi szépen. Igen, tehát a biztonság keresése az egy trauma, megoldatlan traumák, vagy több megoldatlan traumának egy reakciója. Na most, ha nem oldjuk meg a traumákat, és az elmén belül megadjuk az elmének azt az egy funkciót, ami van, hogy minket biztonságba tartson, addig nincs az a pénz, nincs az a kapcsolat, nincs az a testőrség, az a ház, ami ezt helyettesíteni tudná. És ahogy te is mondtad, és én is tudom, hogy most ez a világ jön, hogy ez a régi, felszínes, rendezetlen elmélyű világnak vége, és mindenkinek be kell vállalni egy nagyon mély, spirituális, integrációs folyamatot és egy gyógyulási folyamatot. Ezáltal leszünk mi igazán erősek, nagyok és szuperek. Magyarul közel kerülni a szeretet. Ezért most hallgattam meg azt a videódat, hogy bármit csinálhatsz, hogyha az alapdolog nincs kipucolva, ugye, a szeretet hiány és a figyelem volt a második, vagy a jelenlét. A jelentőség, ez egy érdekes szó, mert ez egy kicsit olyan magyartalan talán, de a jelentőség alatt ott van a fontosság. Akkor ott van egy úgynevezett ilyen, ez egy spirituális, pszichológiai kifejezés, a különlegesség. Mi próbálunk különlegesek lenni, ez egy ilyen belső viadalom, viszont ez egy seb. Mi egyediek vagyunk. Ha mi az egyediségünket bemernénk vállalni, és nem a kő, mit is mondtam, az a uniqueness, tehát az egye, a uniqueness, ami kell, és nem a specialness, tehát nem a különlegességünket, akkor vagyunk jó úton. És alig van különbség a két szó között, ez döbbenet az. Ezért nehéz, mert tudod, azért is örülök ennek a beszélgetésnek, mert tudod, először az út az csak picit megy más irányba, és attól függ, hogy melyik irányba megyünk, utána még nagyon messze, tudod, eltérhetünk a céltól. De hála Istennek mindig van visszaút, tehát már itt vagyunk, akkor is vissza lehet a hajót fordítani, és elmenni a megfelelő kikötőbe. Csak tudni kell. Tudsz a hallgatóknak bármi olyan tanácsot adni, hogy ha most valaki megkérdezné, hogy akkor én honnan tudjam, hogy most az ego szólal meg bennem, jobbra menjek, vagy pedig egy valami más hang, ami balra húz. Honnan tudom megkülönböztetni, mivel tudjuk, hogy nagyon trükkös az ego, most a mélyebb rétegeiben nem megyünk bele,
hogy melyik az én utam. Oké. Okay. Adok egy egyszerű választ. Azt hiszem, hogy itt már jártunk mindnyájan, még akkor is, hogyha az ego félrevezetett, hogy ha úgy érezzük, hogy ez a szívünkbe tényleg egy nagyon jó érzés kelt, nem a fejbe, hanem a szívbe, és látjuk azt, hogy ebből nem csak mi profitálunk, hanem mások is, akkor ez egy jó irány. Tehát akkor az az igazi szív irány. Amikor elkezdünk stratégiázni, hogy hát akkor ebből nekem ennyi meg ennyi pénzem lesz, meg akkor majd ezt is majd jó, tudod, majd így meg így lesz, az ego. Tehát az igazi szív, amit több spirituális tanár úgy próbál átadni, hogy a szívnek az irány, az egy nagyon komoly antennánk. Hogyha arra tudunk hallgatni, és akkor erre tettem még hozzá az én plusz dolgomat, mert én is ezt nagyon sokat tanulmányoztam, amivel én tanítok, és tudom, mindig jönnek jó kérdések, és abból én is tanulok. De ezt a szív dolgot plusz még azt tudni, hogy ez mindenkinek jót tesz. Nincs romboló hatása. Olyan, mintha a Földnek a végülis megmentéséről beszélnél, hogy nyilván azt már mindenki tudja, ha én jól vagyok, akkor van jól a környezetem és a világ, de így ebből a perspektívából nézve, hogy én és mindenki, hát végül is ez lesz az új világ. Igen, pontosan. Ennek a több ezer éves szenvedésnek, akár legyen az kapcsolati, pénzbeli is, ugye, mert hangsúlyozunk, nem a pénzzel van a gond, hanem a hozzáfűzött energia, viszony nincs a helyén, meg hát ugye az egészség, ami mindennél igen. Fontosabb. Igen. És ahogy te is mondtad, az egyik legegyszerűbb dolog jó útra térni, és utána akkor nézni kell persze, hogy milyen fel, és akkor azokat fel kell oldani, hogy mondtam egy másik videómban is, hogy hogyan segíthetek, de szívből. Ne pénzért, mert az megint már ilyen trükkös, hanem hogyan segíthetek? Hogyan, mi a probléma a világban, amiben én tudok megmutatkozni és segíteni? Még akkor is, hogyha egy félért nem kapok érte. Ha ebben az így elkezdünk tudni gondolkodni, akkor egyébként ez a gazdaságnak, a nagy gazdagságnak az igazi titka. De szép. És az benne a legszebb még, hogy ezek pont olyan dolgok, hogy ezt túl se kell agyalni. Én legalábbis azt kitapasztaltam, hogy felteszi az ember a kérdést, és utána elengedi. És egyszerűen jönnek a válaszok. Intuícióból, megérzésből, jelből, ahogy nekem is belépti az életembe, hogy a kisfiam gyógyult a videódra, szinte a semmiből, most meg itt beszélgetünk. Én azzal foglalnám össze ezt a beszélgetést, hogy az ember merjen hallgatni a szívére, meg hinni abba, hogy ezt elindítva az energia beindítja az összes többit, aminek szükség így van. Így van. Ja, persze nem rózsaszín maszlag, bocsánat, hogy még ezt ide szeretném mondani, hogy innentől minden Hawaii DJ és egy varázsütésen történik minden, mert nyilván azt is tudni kell, hogy ahogy te is mondtad egyik videódban, vannak nagyon nehéz, meg nagyon jó napok. Igen. És ez maga a gyógyulás útja, és nyilván, ahogy ez kitolódik, ahogy tisztul az elménk, úgy fog arányaiba válni. Ezt szépen mondta, igen, pont ezt akarod mondani, hogy a kezdetben akkor nagy a különbség a rossz és a jó hangulat között, és ahogy megyünk fel, ahogy tiszt az elme, egyre kisebb lesz, tehát már nem fogunk depresszióba esni. Lesznek olyan események, amik nem éppen jók, de olyan könnyen átlépünk rajta, mintha mi sem történt volna. Mert Ez a lényeg. Tehát az élet, minél tisztább az elménk, annál inkább úgy fogunk manifestálni, meg teremteni, hogy az egyre inkább kedvezőbb legyen számunkra és a közösség számára. És ha néha bejön valami ilyen, olyan, amit nekünk nem tetszik, akkor azt feloldjuk gyorsan, és akkor már az is megszűnt. De már az is könnyebb lesz, mert nem belekerülünk az örvényébe, hanem rálátunk, és nem válaszreakciónk lesz, hanem egy tudatos reakcióval tudjuk csinálni. És ezzel az történik, hogy eszem, ez meg egy érdekes valami, nem tudom, hogy itt említettem, nem tudom, hogy ebben a beszélgetésben nem, de hogy előbb említettem, hogy mindenki azt mondja, hogy emeld meg a rezgésedet, ha nem tudod megemelni, ha a raktárhelység tele van, az egy átlagos, a rezgésünk az az átlaga mindennek. És minél inkább tisztultabbak, gyógyultabbak, minél több mindent elengedtünk, annál magasabb automatikusan a rezgésünk.
Akkor itt hogy kérek már egy fogalomtisztázást? A rezgést emeljük, vagy az energiát? Mi a kettő között a lényeges különbség? Hát a rezgés az egy technikai szó, az energia pedig inkább egy ilyen, hát nem könnyű megfogalmazni, mert a kettő szinte nagyon hasonló kategóriában van. Ha mondjuk valakinek tetszik az energiája, az azt jelenti, hogy tetszik a rezgése. Ha te is látom olyan embert, akinek nem tetszik az energiá, azért, mert alacsony a rezgése. Vagy olyan rezgés van benne, ami a te elmédben éppen még konfliktusban van, de még nem evidens. Tehát tudod, rám is mondtak olyanokat, hogy olyan gonosz dolgokat, hogy hát ez a csávó, ez meg ez. Hát mondom, az nem én vagyok, az te vagy, te látsz. Ahogy engem látsz, az te vagy, ahogy magadat látod. Hát igen, ezt mi is tudjuk, hogy ami nem tetszik bennem, javíts ki magadba. Igen. Jó kis magyar mondás, de van benne igazság. Tehát maga a rezgés az össz, ami ebben a raktárhelységben van, azt mi adjuk ki az univerzumnak, és akkor azt az univerzum visszatükrözi felénk. Az energia, az meg a rezgésnek egy mozgásban lévő aspektusa. Jó. Majd megevésztük. Ja. Én is gondolkozok rajta. Nem értem. Én szerintem minden lényegest elmondtunk. Az önbizalomról esetleg még mondaná úgy egy pár szót, hogy köszönésképpen, hogy az emberek merjenek rá emlékezni, és elindul bele, hogy az egót szolgaként tudják használni, ahol ő a legjobban tudja a dolgokat irányítani, nem pedig királyként. Maga az ember legyen az, aki dirigál. Csúnyán szólva. Tehát onnan tudjuk, hogy van önbizalmunk, hogy nincs szorongásunk és félelmünk. A szorongás és az önbizalom az egymást ütő fogalom. Nem lehet félelem és szorongás, mikor van önbizalmunk. Tehát akinek például szorongási problémák vannak, mint nekem nagyon sok volt, akkor meg kell kérdezni, hogy mitől félünk. Az önbizalom az abból jön ki, hogy elengedjük a félelmünket, és még akkor is, hogyha átmenetileg kényelmetlen, szembenézünk azzal a kellemetlenséggel, ami éppen feltárul. Ha te is megfigyeled... Szerintem ilyen, olyan, mintha bekapcsolna egy ősbizalom, és akkor teljesen átrendeződik az energiamező, és az ember ráérez az ízére. Nyilván az már megint egy külön téma, hogy ezt hogy tudja megtartani. Igen, tehát az önbizalom nem azt jelenti, hogy mi már valamit többször csináltunk, és nagyon jól. Tehát igazándiból, ha megnézed, mindenki valamihez nagyon jól ért. Valamihez. Amihez nagyon jól ért, azt nagyon sokszor csinálta, nagyon sokat bukdácsolt, azt megoldotta, és emiatt van önbizalma. Tehát ez egy alap. És ahogy megyünk fel, ahogy engedjük el az ősi cuccost, ahogy integrálódunk, emelkedünk, úgy az önbizalom definíciója egy picit változik. Ahogy említettem, az önbizalom már nem csak azon a tartományon belül fog létezni, ami számunkra ismeretes, hanem az önbizalom már azt is jelenti, kimerünk lépni a komfortzónából. A komfortzónából. Igen. És minél följebb vagyunk rezgésben, minél többet dolgozunk magunkon, annál kisebb a komfortzóna, annál inkább eltűnik, és annál nagyobb a nem komfortos, nem kényelmes zóna. Ezért fordul meg nagyon sok ember. Mert úgy érzi, hogy egyedül a világegyetemmel szemben áll, holott ez nem igaz, mert a világegyetem, hogyha tiszta az elménk, akkor az minket szolgál. És az önbizalom, például nekem is, nagyon sok önbizalmam volt, és mégse volt. Ez egy normális process, ezzel mindenkinek át kell menni, nem lehet nulláról százra, vagy tudod felgyorsulni anélkül, hogy ne legyen. Vagy ezt lehetne segíteni egy visszaépített program, mert ahogy mondtad, hogy az ember fél az univerzumtól,
végül is én ezt úgy látom, hogy nem magától az univerzumtól, hanem az ebből jövő ismeretlentől. Az emberek az ismeretlentől félnek. Hát végül is ez az, amikor kijön ugye a komfortzónából. Ezt kéne valahogy átadni, megtanítani, de gondolom majd jön minden sorban maga Isten időzítése szerint, hogy nincs mitől félni, mert mitől. Igen. Tehát igazándiból magunktól félünk, azoktól a dolgoktól, amik abban a raktárhelyiségben vannak. Mi azt hiszük, hogy mi attól félünk, hogy voltak a múltban olyan tetteink, amik szégyenletesek, de nem ettől félünk. A legnagyobb félelmünk az az, hogy ha tényleg kitakarítanánk az elménket, hogy milyen fényesek és gyönyörűek és ragyogók és erősek vagyunk. És ez annyira megrettent minket, hogy visszafordulunk. Mert ezt nem tanították, az a baj. Hát persze, ezt nem tanítják, mert mindenkiben ott van, de ez olyan, hogy ott van, mit tudom én, egy tonna kő alatt. Azokat a köveket el kell távolítani kömen. Soha nem látjuk a fényt, és soha nem fogunk levegőt kapni. És akkor lesz egy olyan önbizalom, például szeretem volna mondani nekem is, hogy az én példámat, hogy átmentem már több ezer variációján ennek az önbizalomnak, azt mondja valaki, hogy ezt meg tud csinálni. Régen mindig igen mondtam. Igen, és utána megoldottam mindent, de az is egy olyan volt, ilyen kompromisszumos szitu volt. Az önbizalom hiánya volt. Kicsit túlterheltem magam. Az jó volt, mert megoldottam, tehát ott volt egy pici ilyen ego harc, de a mai világban átgondolom, hogy ezt meg tudom csinálni, nagyon sok mindent megtudok, de viszont még akkor is, ha valami vadi új, és teljesen kívül esik az eddigi megszokott paramétereknek, már nem hívom komfortzónának, mert olyan már nekem sajnos nincs, vagy hála Istennek. És már olyan kényelmetlen szitukban voltam, hogy nekem az már nem számít. Gyertek, üssetek, csináljátok, tudod? És már innen, egyébként ez egy nagyon érdekes, egy ilyen alap teremtői energia, hogy mikor már ebben vagyunk, hogy már nem számít semmi, de tudjuk, hogy valahogy lesz ez az isteni vezetés, innen lehet nagyon jó dolgokat csinálni. De nem félünk, nem akarunk bizonyítani, nincs a múltból már magunkkal ilyen hordozott, tudod, ez a... Ennél a pontnál már nem is lehet félni. Ezt megtapasztaltam én is, ahogy Veres Sándor is mondja, hogy ha pokolra jutsz, ugye a legmélyére térj, és pont ez a pont, mert az már a menny is minden körbeér. Ugye az embernek igenis vannak olyan helyzetek, amikor annyira le kell érni, hogy azt mondja, hogy oké, Istenem, mutasd meg, és odaadom mindenem, bízok, lesz jobb, és ez az elengedés, megengedés egy fordulópont. Így van. Mert ez az elengedés, amit elengedünk, az igazán a kontroll. Az ember az próbál mindent kontrollálni. Azért kontrollálunk, mert erőtlennek érezzük magunkat, és félünk. Ha viszont ez a vibráció, erőtlenség és félelem, akkor azt manifestáljuk. És mikor elengedjük, akkor beengedjük a segítséget. Milyen egyszerű, és milyen szép is ebbe az egészben, hogy amilyen bonyolult meg puszának tűnik, lehet, hogy a hallgatók még egyszer-kétszer meghallgatják ezt a videót, mert nekem is volt olyan videó, ami többször kellett, mire helyre tudtam pakolni. Hogy amilyen bonyolultnak tűnik, amikor az ember ráérez az ízére, akkor egyszerűen így, ez amúgy meg tök egyszerű. Igen. És tudod, az igazság, hogy nekem is volt rengeteg mentorom, és mindenki, annyira egyszerű. Egyszerű, miután már kitakarított az elmédet, és átmentél a több tízezer lépésen, igen. Ez is olyan, hogy mikor vezetni tanulunk. Tudod, először nem egyszerű, először leizzadunk. Még a parkolóba ott, tudod, ide-oda esetlenkedünk, és utána már 10 év után egyszerű. Mert már nem, mert már be vagy begyakorlott, már a vénánkban van. Nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Szerintem mindent elmondtunk. A nézőknek, hallgatóknak ez kérdése, azt kommentbe betehetik, nyugodtan megválaszolod nekik nagyon szívesen.
és szerintem én még ez alá a videód alá a már meglévőkből egyet még meg fogok tenni, azt most még nem árulom el, de így együtt nagyon jó lesz okay. a két anyag szerintem, aki el szeretné indulni ezen az úton. Aki nagyon tiltakozik, én azt mondom, hogy nyilván az nem erőlteti a dolgot, mert ez nem megy, csak abból, hogy hitből, meg egy belső felcsillanásból, hogy engem most ebből megfogott valami, és akkor kíváncsi vagyok, és elindulok. De én hiszem és bízok abba, hogy valahol legbelül mindenki tudja, hogy egy óriási váltásban vagyunk, és ha ez a videó is csak egy embernek segített, akkor én azt mondom rá, hogy önbizalommal áldás, és jó munkát. Nagyon köszönöm, nagyon szép volt. További szép napot. Én is köszönöm a lehetőséget. Szép napot, sziasztok! Szép napot. Szervusz!